ugyanúgy gondolkodnak, mint te, olyan emberek, és nem az van, mint a hétköznapokban sokszor találkozunk olyan emberekkel, akik teljesen negatívak, teljesen ellened beszélnek, vagy nemet mondanak neked. Ugye ez úgy lehúzza az embert. Kellenek ezek a találkozók, mert ezek a találkozók felhúznak. Ezek felpörgetnek, te is energiát fogsz kapni. Az az ember, akit elhozol erre a találkozóra, szintén energiát fog kapni, ő is fel lesz húzva. Higgyétek el, hihetetlen motivációs szintet fog kapni ő is, és ti is. Teljesen máshogy fog indulni a következő hetetek. Tehát már hazafelé menet, azon fogjátok törni a fejeteket a jelöltetekkel együtt, vagy az új munkatársatokkal együtt, hogy hogyan tovább, hogy tudunk tovább lépni, mit kell tennünk, mi az első lépés. Lehet, hogy lesz olyan, aki már a szünetbe elkezd telefonálgatni és időpontokat egyeztetni a következő napokra. Tehát egy ilyen szeminárium hihetetlen erőt tud adni mindenkinek. Szokták azt mondani, hogy aki nem jár ilyen csoportos rendezvényekre, az nem valószínű, hogy valaha sikeres lesz ebbe az üzletbe. Viszont aki eljár ilyen rendezvényekre, szemináriumokra, ő megadja magának az esélyt, hogy valamikor sikeres legyen. Csak gondoljatok bele abba, hogyha valaki nem jár ilyen rendezvényekre, ahol megtudhatja mondjuk az új információkat első kézből, ahol megismerheti a társait, megismerheti az egész üzletet, a céget, és letisztul benne az, hogy ő hol van, hogy milyen irányba halad a cég, és nem kapja meg azt az erőt, azt a löketet, ő mitől lenne sikeres? Na most nem mondom azt, hogy aki ott van, az mindenképpen sikeres lesz, és a sikerhez ennyi elég, hogy valaki eljöjjön egy szemináriumra, hogy jól érezze magát, és tapsoljon, és egyetértsen mindennel. Nem biztos, hogy ez elég a sikerhez, de ő már sokkal többet tett a saját érdekében, a sikere érdekében, mint az, aki el sem jön. Tehát higgyétek el, nem akarok senkit megbántani, aki esetleg most hallja és nem jön a szemináriumra. Egyetlen egyszer jöjjön el egy szemináriumra, és utána meg fogja érteni, hogy most mit mondtam és miről beszéltem. Természetesen, ha valaki nem tud ott lenni egy szemináriumon, és nyomós oka van, vagy egyen vagy kettő nem tud ott lenni, mert nyomós oka van, bármi közben jött meg, van olyan nyomós ok, ami miatt nem tud eljönni, ezzel mindenki egyetért, ezzel semmi gond nincs. De amikor hónapról hónapra vannak ilyen rendezvények, vannak ilyen szemináriumok, és nincs ott valaki hónapról hónapra, az azért valamit jelent. Tehát ott ő lehet, hogy fölöslegesen várja a sikert, fölöslegesen várja az áttörést, nem fog megérkezni. El kell jönni erre a szemináriumra, és hozzatok magatokkal embereket, meg fogjátok látni, hogy azok az emberek hogy fognak hazamenni. Teljesen mások lesznek, mint amikor eljönnek. Lehet, hogy alig tudod elhívni őket, lehet, hogy alig akar eljönni veled, lehet, hogy imádkoznod kell neki, hogy jöjjön már el veled, nem jó dolog, de lehet, hogy így kell elhoznod. De amikor hazafelé mentek, azt fogja mondani, hogy Mista, jól éreztem magam, milyen jó ez a szeminárium. Nem fogja azt mondani, hogy milyen hülye voltam, hogy nem akartam eljönni, bár ilyen is előfordul. Azt fogja mondani, hogy mikor lesz a következő, mert arra mindenképpen jövünk. Meg hozok magammal még embert is. Tehát ez a lényeg a szemináriumnak, így tudod igazából bővíteni és pörgetni az üzletet. Tehát az üzleti bemutatók, egy diát feltettem, üzleti bemutatóknak van egy etikettje. Tehát mindennek van egyébként, de az üzleti bemutatóknak is van, és ezt elég nehéz erről beszélni, mert elég nehéz elmondani, meg sokszor más embereket, idegen embereket, néha esetleg hölgyeket, vagy idősebb embereket, ugye udvariasságból sem mondja el az ember ezeket a dolgokat, vagy a jelöltjének sem mondja el ezeket a dolgokat, vagy nehogy Isten még a szponzorot sem beszél róla, vagy tudja Isten igazából ezeket a dolgokat, az udvariasság és az etikett szabályait, de bizony itt is van, és szerintem kell valaki, aki felvállalja. Lehet, hogy megköveztek érte, de én megpróbálom felvállalni, és megpróbálok ebben segíteni, vagy útmutatást adni annak aki esetleg ezzel nincs tisztában, hogy bizony vannak bizonyos szabályok. Egy ilyen rendezvénynek is van etikettje. És alap dolgok igazából, az alapintelligenciával összefüggő dolgok. Lehet, hogy ez itt megint valakinek a lelkében gázolok, de nem akarok senkit megbántani, de higgyétek el, hogy jól érezzük magunkat a rendezvényen, és a rendezvény is gördülékenyen, akadálymentesen tudjon menni. Mindenképpen szükség van arra, hogy mi is részt vegyünk bent, legalább azzal, ahogyan ott viselkedünk, és ahogyan képviseljük magunkat, és képviseljük a céget. Ez nagyon-nagyon fontos, hogy amikor elmegyünk egy ilyen rendezvényre, ez a rendezvény ez nem azért van, mert a rendezvényszervezők ebből most óriási hasznot fognak csinálni. Általában ezek a rendezvények nullszaldósak, sokszor a cég szempontjából mínuszosak ezek a rendezvények.
Van belépő egyébként, higgyétek el, hogy az a belépő, meg amit előre be kell fizetnünk belépőt, az valójában az azért van, hogy egyrészt a cég tudja, hogy kivel számolhat. Másrészt, hogyha valaki kifizeti azt a belépőt, akkor nagy valószínűséggel már csak azért, hogy nehogy elbukja azt a belépőt, el fog jönni a rendezvényre. Tehát sokszor találnak ki az emberek az utolsó pillanatban kifogást, de hogyha valami anyagi veszteség érheti őket, akkor higgyétek el, nem fognak kifogást találni, el fognak jönni a rendezvényre. Tehát annak a 3000 forintos belépőnek igazából szerintem abszolút jelképes összegről van szó, de ennek a 3000 forintos belépőnek valójában ez a szerepe. Tényes való, hogy egy bizonyos összeg ilyenkor befolyik, hát ebből általában a terembérlet, meg a különböző eszközöknek a bérlése van kifizetve. Ez nem minden esetben fedezi egyébként a cégnek a költségeit, tehát azért mondom, hogy általában nullszaldós a cég szempontjából ez a rendezvény. Viszont nézzük meg, hogy a mi szempontunkból milyen. Tehát ha mi elmegyünk egy ilyen rendezvényre, mit kapunk? És érdemes felkészíteni nem csak magunkat, hanem a jelöltjeinket is, hogy valószínűleg lesznek ott olyan információk, amit érdemes lesz feljegyezni, és érdemes lesz felírni. Tehát hozzon magával a jegyzettömböt, vagy legyen nála toll. Vagy ha ez nincs nála, akkor mikor bementek a terembe, ott egy asztalnál már meg lehet vásárolni, a cég által előre megrendelt, szinte önköltségi áron meg lehet vásárolni különböző céges jegyzettömbeket és céges tollakat, és különböző céges ajándékokat. Higgyétek el, hogy ezek fontos dolgok, mert hogyha te vagy a jelölted, vagy valakinek hazaviszel ilyen ajándékba, azzal saját magadat is építed, és a céget is építed. Tehát egy márkaépítést, egy brandépítést hajtasz végre valójában. Lehet, hogy tudatosan nem vagy tisztában ezzel, hogy te ezt teszed, de tényleg ezt teszed, és erősíted a márkát. Tehát felépíted vele a márkát. Egyébként ezeknek a rendezvényeknek is ez az egyik legnagyobb szerepe, hogy rettentően felépíti az üzletet. Gondoljátok el, hogy egy olyan üzletben vennétek részt, aminek nincs rendezvény, aminek nincs reklámja, amiről nem lehet hallani sehol, az meddig működne az a cég, vagy mennyi időbe tellene, mire az a cég ismert lenne, vagy fel lehetne valamilyen szinten építeni, vagy mennyi pénzbe kerülne annak a cégnek a megismertetése. Na most az egyik legjobb reklám egyébként a cégépítés szempontjából, vagy az egyik legjobb dolog a cégépítés szempontjából, ez a rendezvény. Ugyanis amikor kiállnak húsvér emberek és a cégről beszélnek, és vannak ott az országból máshonnan is emberek, ne adj Isten, még ismerősökkel is találkozol más városokból, akkor valamilyen szinten téged is, ha még nem vagy meggyőződve arról, hogy hol vagy a jelöltedet, akiben lehet, hogy teljes a káosz jelen pillanatban, és nem tudja, hogy hova csatlakozod, vagy nem tudja, hogy mi ez a cég, mert annyi olyan cégről hallani, ami csak jön, megy, meg megjelenik 2 hónap múlva, meg eltűnik, de mindenkiben megvan ez a kételj. Ha belegondolsz, benned is megvolt, bennem is megvolt a kezdet-kezdetén, mikor legelőször hallottál róla, hogy SC-net, képzeld el, vagy gondold el, hogy mennyi mindennel azonosítottad. Ugye kellett egy pár olyan információ, amivel utána tudtál járni, hogy valójában miről van szó, ami téged megerősített abban a hitedben, hogy jó helyre csatlakoztál. Na most egy ilyen rendezvény pont ezt teszi meg. Pont azért kell eljönni egy ilyen szemináriumra, mert tisztában leszel azzal, hogy valójában miről van szó, kihez csatlakozol, mihez csatlakozol, mennyi ember van ott, és hát őket is ugyanúgy érdekli az üzlet, ők is ugyanúgy tudnak lelkesedni, ő bennük is ugyanaz a hit van meg, vagy benned is meg lesz az a hit, ami ő bennük megvan. Tehát itt a csapat azért jó, mert mindenki húzza a másikat, és nem lefelé, hanem felfelé. Tehát rettentően felépít téged is a rendezvény, és rettentően fel tudod építeni te is ezt a rendezvényt, sőt, kötelességet felépíteni ezt a rendezvényt, hogy főleg akkor, ha már vezető vagy, és munkatársakat hozol magaddal. Na most, hogy tudod saját magadat felépíteni? Tehát ez a felépítés szó, ez megint egy nagyon érdekes dolog. Én majd erről fogok mutatni egy diát, inkább maradjunk itt az etikettnél jelen pillanatban. Bemutatóknak van etikettje, ami leginkább saját magunk érdekében érdemes betartani. Egyszerű hétköznapi dolgok, előbb érkezünk a helyszínre, mint a meghívottjaink. Tehát itt most nem csak a szemináriumról van szó, hanem egy csoportos bemutatóról is. Természetesen, ha együtt megyünk a meghívottunkkal, akkor nehéz ezt megtenni, de akkor is egy kicsit úgy viselkedjünk, mintha mi házigazdák lennénk, tehát próbáljuk őt egy kicsit vezergetni, egy kicsit kalauzolni. Gondoljatok bele abba, amikor ti először mentetek el egy ilyen rendezvényre, ahol teljesen idegenek voltatok, és nem tudtátok, hogy mit kell csinálni, azt sem, hogy melyik ajtón kell bemenni, vagy kinek kell köszönni, vagy kinek nem kell köszönni, tehát vagy milyen irányba lesz a rendezvény, hova üljetek le, mit csináljatok.
hogyha most valaki így fogta az első rendezvénynek a kezelet és irányított, milyen segítség volt a számodra? Ha te ugyanezt megteszed a jelölteddel, és ugyanúgy segíted, irányítod, megmutatod neki, hogy hol van a mellékhelyiség, megmutatod, hogy hol tud inni egy kávét, vagy egy üdítőt, vagy hova fogunk leülni, hol lesz az előadás, esetleg bemutatod a te szponzorodat, bemutatod a vezetődet, nagyon-nagyon sokat fog számítani. És hidd el, hogy addig, amíg te felépíted ezt a rendezvényt, és erről a rendezvényről jó dolgokat mondasz, és természetesen más nem is szabad, tehát csak jóról beszélünk mindig, a felépítésnek alapja, hogy csak jót mondunk mindig mindenről. Még akkor is, ha valami esetleg nem tetszik, soha nem mondjál rosszat, tedd helyre magadban, nézd meg, hogy szerinted az miért úgy van, vagy beszéld meg a szponzoroddal ezt a dolgot úgy, tehát azzal, aki neked megmutatta az üzleted, vagy a szakmai előjáróddal, beszéld meg azt, hogyha valami neked nem tetszik, úgy, hogy a jelölted nem hallja. Tehát leépíted az üzletet azzal, hogyha negatív dolgokat mondasz, és ezt ne tedd. Tehát magadat is, és az üzletet is le fogod vele építeni. Mindig jót mondjál az üzletről. Ha felépíted az üzletedet megfelelőképpen, és ezen az előadáson, pontosabban ezt az előadást felépíted megfelelőképpen, és ezen az előadáson jól fogja érezni magad a jelölted, onnantól automatikusan te saját magadat is felépítetted. Jó, nem kell magadról jót mondani, elég, ha te felépíted a rendezvény és az ott lévő vezetők fel fognak téged építeni. Tehát hidd el, hogy a végén ez nagyon-nagyon jól fog elsülni, és lehet, hogy a jelölted, aki eljött veled, először eljött mondjuk egy ilyen rendezvényre, az amíg mentek a rendezvény irányába, addig még lehet, hogy egy kicsit zárkózott, még lehet, hogy vannak negatív véleményei, esetleg még veled szemben is, viszont mikor hazafelé mentek a rendezvény után, ez teljesen meg fog változni. Ezt csak figyeljétek meg, tehát hogy mekkora fordulat történik, pozitív irányú fordulat fog történni az új munkatársba jelöltetekben. Apropó új munkatárs jelölt. Szeretnék mindenkit arra kérni, hogy mivel nincs arra időnk, hogy a marketing tervet az elejétől elkezdjük ismertetni, és elmondjuk ott mindenkinek, hogy egy profitáló pozíció az miből keletkezik, és egy profitáló pozíció az hogyan lesz. Ne hozzatok oda olyan embert, aki teljesen szűz, nem fogja érteni, hogy miről van szó. Tehát ezzel alatt azt értem, aki még soha nem hallotta a marketing tervet. Legalább üljetek le vele, legalább egy esti webkonfit nézzen meg, vagy a webirodában megtalálható 30-35 percben a Robertnak az ismertetője. Mindenképpen legalább ezt a 30-35 perces ismertetőt, ezt mindenképpen játszátok le, akár laptopról, nézzétek meg együtt. Tehát nem mondjátok azt, hogy menj fel, aztán nézd meg a weboldalon, mert nem fogja megcsinálni. Együtt nézzétek meg, ha nem is mondod el az elejétől az üzletet, mert abban a pillanatban képbe kerül az alaplépésekkel. Tehát képbe kerül azzal, hogy alaplépéseknek mi más nevezünk, igen. Képbe kerül valójában a marketing terv alapjaival, inkább így mondom, és tudni fogja akkor, hogy miről van szó. Sajnos már mi is elkövettük egyébként ezt a hibát, hogy volt úgy, hogy elvittünk olyan embert, aki teljesen szűz volt. Igaz, hogy előző nap jelezte, hogy hoppá, tudna jönni. Hát jó, akkor gyere el, aztán majd megértesz mindent. És akkor vége volt az egésznek, mentünk hazafelé, és mondta, hogy hiper jó, szuper jó volt, tök jó volt minden előadás. Egy részét értette is, de most már mondjuk el, hogy valójában miről van szó. Tehát itt tanultuk meg azt, hogy kell egy alaptájékoztatás, tehát ez a szeminárium, ez nem alkalmas arra, hogy egy teljesen szűz embert, egy információ nélküli embert felépítsen, ő felhozzon arra a szintre egy nap alatt, hogy tudjon mindent. Tehát egy alapinformációval mindenképpen rendelkezzen az az ember, akit elhoztok ide, jó? Tehát legalább egy esti webkonfit, vagy a Robertnak a tájékoztatóját nézze meg, ami fent van a YouTube-on is. Mindenképpen szerintem az egy alap. Jó, saját magatoknak segítetek, hogyha ezt megcsináljátok egy jelöltel. Mi fogadjuk őket, és nem fordítva, hát ezt mondtam, hogy abban az esetben együtt megyünk, akkor kalauzoljuk, mi vigyük végig a rendezvényen, és segítsünk neki, irányítsuk, ez sokat fog neki számítani. A meghívottak nevét, elérhetőségét írjuk össze, ez ott meg fog történni, tehát amikor a jegyet veszitek át, akkor úgyis fel lesznek írva. Szponzorunknak, felső vonalunknak, ha még lehet a prezentáció előtt mutassuk be a vendéget. Igen, hát nem biztos, hogy meg tudjuk tenni, de valamelyik szünetben mindenképpen, tehát ha új emberrel érkeztek, akkor mutassátok be a szakmai vezetőtöknek mindenképpen, a szponzorotoknak, mutassátok be a jelölteteket, az új munkatársatokat. Higgyétek el, hogy építsétek fel a szponzorotokat, tehát nehogy rosszat mondjatok bárkiről, nem szabad soha. Építsétek fel a szponzorotokat, ha ez megtörténik, és bemutatjátok a jelöltnek a szponzort,
akkor higgyétek el, hogy a szponzornak is lesz egy-két olyan jó szava, amivel benneteket vissza fog építeni, tehát fel fog benneteket is építeni, ő már ezt tudni fogja, úgyhogy ezt ne felejtsétek el semmiképpen, hogy a szakmai vezetőtöket keressétek meg, tehát véletlenül se csináljátok azt, hogy elálltok a sarokba, és elszigetelten, szinte idegenként nézitek a tömeget, hogy ők most éppenséggel mit csinálnak. Jó? Tehát vegyüljetek el ti is, és mindenképpen az ismerősökkel beszélgessetek, a szponzorokkal mindenképpen. Az ismerősi beszélgetésnél nagyon fontos az, hogy nincs keresztvonalazás. Jó? Tehát ezt vezetőknek felhívnám a figyelmét, hogy erre nagyon figyeljetek, hogy ne legyen keresztvonalazás, mert a keresztvonalazásnál általában mindig elindul valami negatív információ, negatív beszéd, és az leépít mindent. Az nem jó senkinek, csak gondoljatok bele, hogy kinek jó, senkinek nem jó. Tehát a keresztvonalazást azt mindenképpen fogjátok meg. Az azt jelenti, hogy más struktúrában lévő, akár ismerőssel sem kell különösebben beszélgetni. Készfogás, szia, hogy vagy, jól vagy, mikor érkeztetek, kék, szennyi, aztán menjetek is tovább, tehát üzletről, semmiről nem beszélgetünk. Nem különösebbért, csak azért, mert előbb-utóbb elindulnak olyan kérdések, amik elindulnak negatív irányba, és esetleg kellemetlenséget tud okozni. Jó? Tehát jobb, egyszerűbb elkerülni ezt a keresztvonalazást, úgyhogy nem is megyünk bele. Ez a legegyszerűbb dolog. Mutassuk be a vendéget. Szavainkkal, tetteinkkel kimutatjuk tiszteletünket és megbecsülésünket a vezetőnk felé. Ez az úgynevezett felépítés. Igen, tehát tudsz jókat mondani a vezetődről, arra figyeljél, hogy ez ne legyen túl nyálas, jó? Hogyha ez túl nyálas, túl ragacsos, az se jó. Tehát nem kell túlzásokba esni, okosan, normálisan, teljesen szakmailag felépítesz egy ember, higgyétek el, az bőven elég, és segíteni fog nagyon a jelölteteknek. Ja, igen, a viselkedés, persze, tehát nem mindegy, hogy mit mondunk, és mit teszünk, tehát amit próbálunk mondani, próbálunk átadni, ahhoz azért a viselkedésünkkel is tartsuk magunkat, jó? Tehát próbáljunk meg mi is úgy viselkedni, hogy magunkat is megfelelőképpen képviseljük, az üzletet is, és a viselkedésünkkel megfelelőképpen építsük fel az üzletet is. Jó? Itt alaphelyzet például a megjelenés, tehát már nem első benyomást fogtok ti ott nyújtani a jelölteteknek, de nagyon sok más embernek lehet, hogy az első benyomást adjátok meg saját magatokról. És ezért nem mindegy, hogy az első benyomásnál mondjuk hogyan jelentek meg, vagy hogyan köszöntök, vagy hogyan találkoztok egy új emberrel. Tehát az első benyomás, erről se sokat lehet hallani, de az első benyomásnak az egyik nagyon-nagyon fontos tulajdonsága, hogy abból egy van. Tehát az első benyomást egyszer tudsz tenni valakire. Tehát a második találkozó, a második alkalommal már nem lehet első benyomás. És ha hiszitek, hanem az első benyomás 70%-ban úgy alakul ki rólad, hogy amíg nem szólaltál meg. Tehát amikor valakivel találkozol, az első benyomás az abból jön, hogy meglát téged, és már alkot rólad egy véleményt. Alkot egy véleményt arról, hogy te hogy vagy felöltözve. Mennyire képviseled azt, ami vagy. Mennyire képviseled azt, hogy te vezető vagy. Mennyire képviseled a shopping center networköt. Ez magán az öltözéken, az üzleti öltözéken már kiderül egyébként. Aztán tovább megyek. A következő, hogy mennyire vagy ápolt. Tehát mondhatnám a hajadat, vagy hogy pont én mondom, de hogy borotválkozol, vagy nem borotválkozol, vagy a cipőt például. Tehát ilyen apróságok, hogy lehet rajtad akármilyen dögös öltöny, hogyha sáros cipőbe jelensz meg, tehát úgy agyonüti az egészet. Tehát ezek olyan apróságok, amik 70%-ba számítanak az első benyomásnál. Aztán ahogyan lépsz, ahogyan jössz, a hozzáállásodat fogja tükrözni a te járásod például, a megjelenésed, hogy egyáltalán neked milyen a hozzáállásod. Tehát ne ijedjél meg, húzd ki magad, legyél magabiztos, shopping center networköt képviseled. Tehát tudjad azt, hogy mi az, amit te képviselsz. Ha ezzel tisztában vagy, akkor úgyis kiúzod magad, és nem mondom, hogy nem legyél nagyképű, de legyél büszke arra, amit képviselsz. És ez látszani fog rajtad. Magabiztosság főleg. Odaérsz az ismerőshöz, jelölthöz, vagy akár egy idegen emberhez, akit szeretnének neked bemutatni, akkor illedelmesen kell köszönni, mosolyogni. A mosoly megtöri a jeget. Tehát a mosoly nagyon-nagyon sokat számít. Mielőtt bárkihez szólsz és mosolyogsz, az már fél siker.
Egy köszönés, egy jó szó, egy jó kérdés, egy nagyon jó kézfogás nagyon-nagyon sokat számít. Ez az, ami 70%-ban felépít téged is, és mivel te a rendezvényt, te az üzletet képviseled, ezért felépíti az üzletet is. Tehát ez is nagyon fontos, hogy hogy jelensz meg, ez az első benyomás. Természetesen azok az emberek, a barátaid, ismerőseid, akivel együtt érkeztél az autóba, ő neki már nem tudsz első benyomást tenni ott, de mivel találkozol nagyon sok új emberrel, ezért nagyon fontos, hogy hogy képviseled ott a céget, és hogy képviseled magadat. Szerintem vezetőknek, tehát egyébként úgy is meg fogjátok majd látni, tehát aki újként jön el, és esetleg nincs tisztában azzal, hogy üzleti öltözékben érdemes megjelenni, ő nem fogja magát jól érezni, van nagy valószínűséggel, és a következő, már csak az öltözéke miatt is, de a következő rendezvényen biztos, hogy üzleti öltözékben fog megjelenni, de mielőtt elhozunk valakit egy ilyen rendezvényre, azért finoman illik neki azt mondani, hogy figyelj, nem baj, a farmer baj az, de próbálj meg egy zakót felvenni, vagy egy inget felvenni, és nem mondom azt, hogy mindenkinek öltöny nyakkendőbe kell jönni, meg fényes cipőbe, tehát nem biztos, hogy ezt mindenki elsőre meg tudja tenni, vagy megérti, de egy zakóhoz rettentő módon öltöztek mondjuk egy férfit. Természetesen a hölgyeknek is megvan a lehetőségük, hogy csinosan fel tudjanak öltözni. És egyébként, ha valaki eljön újként a Shopping Center Network rendezvényeire, én úgy gondolom, hogy a Shopping Center Networknek, nekünk és akik képviselik az üzletet, nem kell szégyenkeznünk, mert ha körbenézünk a termen, tehát nagyon jól felöltözött csapat van, tehát nagyon jól képviseli mindenki ezt az üzletet. Szerintem mindenki tisztában van azzal, hogy mi van a kezünkben, és mi az, amit képviselünk, és ez látszik mindenkinek az öltözékén és a megjelenésén. Igen, vendégeknek lelkesedésünket és elkötelezettségünket mutatjuk, nem túljátszva szerepünket. Igen, ezt mondtam. Az előbb előfordult, hogy egy vendég előadás közben feláll és kimegy, mit tegyél? Hát maradj a helyeden. Tehát senki után nem kell futni. Adjátok, hogyha nem tudod, miért megy ki, nem tudod, hogy unja, vagy köhögni kell, vagy fuldoklik, vagy vécére kell mennie. Jó, hogyha most te is felállsz, meg még a te szponzorod is felugrik, meg még az ő szponzora is felugrik, és egy ember éppenséggel kimegy már hasmenése, és kimegy utána az egész sor, az már megzavarja a rendezvényt, jó? Tehát ezt nem tudod, hogyha ő kimegy, ez az ő döntése, a feláll, nyugodtan menjen ki, ne foglalkozzatok vele, majd a szünetben vagy találkoztok vele, vagy nem. Hogyha nem, akkor úgyis tudtok mindent, ha találkoztok vele, meg elmondja, hogy mi volt a problémája. Nyilvános bemutató esetén nem foglalunk előre helyet, a jelöltünket próbáljuk meg előre ültetni. Igen, de ha nem is teljesen előre, de próbáljuk meg az első sorokba ültetni a jelöltet, üljünk vele mellette vagy mögötte, de legyünk mellette mindenképpen valamilyen szinten. És nagyon fontos, hogy mi mit csinálunk, mert minket fog utánozni. Hogyha viszünk egy új embert, és mi végigülünk, és karbatett kézzel hallgatjuk az előadókat, és mindenre azt mondom, ó, én ezt már tudom, ó, én ezt nem írom le, ó, nekem erre nincsen szükségem. Azért kell neked is leírni, és azért kell jegyzetet készíteni, mert az az ember, akit elviszel magaddal, az téged fog utánozni. Azt fogja csinálni, amit te. És ha te jegyzetelsz, tehát egy-egy előadáson jegyzetet készítesz, több okból is fontos ez, egyrészt felépíted vele a rendezvényt, felépíted vele az előadót, és akit elviszel magaddal, ő azt fogja látni, hogy hoppá, itt olyan fontos dolgokról van szó, hogy még az én szponzorom is jegyzetel. Vedd elő a jegyzettömböt, jegyzetelje, hogy lássa az ember, akit elviszel magaddal, hogy ott illik jegyzetelni, és hiába voltál te már 5-10-szer ilyen rendezvényen, akkor is jegyzetelsz, mert mindig hallasz új infót. Ha csak egyetlen egy mondatot viszel haza, amiért érdemes volt eljönnöd, már érdemes volt eljönnöd, hidd el. Tehát mindenképpen jegyzetelj, mert ezzel is felépíted az üzletet. És nagyon fontos dolog, hogyha valaki elmegy egy ilyen előadásra, és elmondanak neki valamit, olyan 50%-ban marad meg benne, de inkább 40%. Tehát durván vagy megmarad, vagy nem. Tehát valamiről hall, lehet, hogy hall egy jó viccet, aztán vicc marad meg benne, tehát egy 50%-ban marad meg benne ez a dolog. Hogyha jegyzetet készít róla, akkor van esély arra, hogy olyan 70%-ban megmaradnak a dolgok. Ugye annak idején, amikor verset tanultunk gyerekkorunkban, voltak olyan tanulási módszerek, hogy leíratták velünk a verset. Tehát, hogy le kellett írni egy verset, hogy írd le a verset, másold le, írd le. A kézírással leírsz valamit, akkor jóformán meg is tanulod, szinte bemagodod, tudatalattidba beég az információ. És ugyanez van, hogyha jó dolgokat lejegyzetelsz, ami tetszett az előadásba, csinálsz egy vázlatot az előadásról, akkor az úgy megmarad benned. Olyan 70%-ban megmarad. Na most, hogyha ezt a jegyzetet hazaviszed magaddal, hazaviszi a jelölted magával, természetesen a sajátját ne a tiédet vigye haza, hazaviszi a jelölted ezt a jegyzetet, és otthon átnézi ezt a jegyzetet, akkor körülbelül olyan 90%-ban vissza fog jönni, ezt nem én találtam ki, egyébként egy könyvben olvastam, körülbelül 90%-ban vissza fog jönni az, amit a szemináriumon látott és hallott.
Tehát ezért fontos, nem mindegy, hogy vagy megmarad bent, vagy nem, vagy pedig szinte 90%-ban ott lesz az az információ, amit a szemináriumon hallott. És a következő szemináriumra is sokkal könnyebben el fog jönni, és a motiváció szintén sokkal hosszabban megmarad, mert bármikor, amikor egy kicsit csökkent, vagy valami információt nem tud, előveszi a jegyzetét, és meg tudja nézni. Sokkal könnyebb a jegyzetébe belenézni, mint visszaemlékezni, hogy mi történt. Nyilvános bemutatás, hogy ne foglalunk előre helyet, igen, ültessük a jelöltet előre, próbáljunk meg mellé ülni. Legfontosabb, hogy ne engedjük azt, hogy egy új munkatárs hátul a sarokban megbújjon, elbújjon, jó? Tehát ez ne történjen. Általában az szokott történni, hogy az új emberek gyorsan beülnek a hátsó sorokba, lefoglalják a székeket. Ezt próbáljátok meg ti koordinálni, próbáljátok meg az új munkatársal előre ülni, jó? Amúgy is fontos, hogy a közel legyen az előadáshoz, hallja és lássa, hogy mi történik. Tehát ne tudjon elaludni, hanem az érdeklődése az mindig fel legyen pörgetve, tehát egy pillanatra sem tudjon elbújni, mert képesek ám rá az emberek, tehát higgyétek el, nézzetek magatokba is, hogyha az ember el tud bújni hátra, akkor képes elaludni egy előadáson, főleg akkor, hogyha egy hosszabb szünet van, és mondjuk az valami ebéddel összekötött szünet, tehát ebéd után az emberek mindig könnyebben elalszanak. Irodát úgy kezeljük, hát igen, az előadótermet is és a helyet is, ahol leszünk, azt úgy kezeljük, mint a sajátunk lenne, mint a saját otthonunkba. Tehát azért a rágót ne dobáljuk el a sarokba, a szalvétát ne dobáljuk el. Most ezt nem kell mondanom, ezek alapvető intelligencia dolgok, de tényleg úgy kezeljük, mintha a sajátunk lenne. Családi rendezvény. Jó, ez most itt nem vonatkozik, nincsenek negatív családtagok. Ne szóljunk közbe és ne szakítsunk félbe, pláne ne javítsunk ki beszélőt. Igen, ez nagyon-nagyon fontos, tehát valaki beszél valamiről előadás közben, nem mondjátok azt, hogy nem baj, hadd mondja csak el, majd én a szünetben elmondom neked a tutit, jó? Tehát ne építsétek le soha az előadót. Tehát az előadó, amit elmond, az szent és sérthetetlen, jó? Az úgy van. Azzal értsetek egyet mindenképpen, később ezt meg tudjátok beszélni egyébként. Én úgy gondolom, hogy kontrolláltak az előadások, úgy gondolom, hogy ami elhangzik, az mindig pozitív információ és jó információ, és mindenkinek segíteni fog. Jó? Gondoljátok el, hogy elmentek egy ilyen rendezvénynek, kint van egy előadó, aki fel van építve, hogy valamilyen vezető az üzletben, és ő fog tartani most egy előadást, és ti, aki elviszitek a jelölteteket, azt mondjátok a jelöltnek, hogy figyelj, nem baj, hadd beszéljen csak, majd én elmondom neked a tutit a szünetben. Mit fog gondolni? Mit fog gondolni az előadóról? Mit fog gondolni az üzletről? Mit fog gondolni a rendezvényről? Tehát ez egy abszolút leépítés, ilyet ne csináljatok sose. Építsétek fel az előadót, és tisztelettel hallgassátok végig, valószínű jó információkról lesz szó. Jó? Ha kételjetek van, az soha ne a jelölttel beszéljetek meg, hanem a szponzorotokkal mindig. Tehát mindig felfelé lehet panaszkodni, felfelé lehet negatív információt, és felfelé lehet kérdéseket intézni. Jó? Lefelé soha ne roncsátok, a saját üzleteteket teszitek tönkre vele, hogyha így csináljátok. Mindenképpen csak felfelé menjenek ezek az információk, hogyha valami kételjetek, vagy valami negatívum jön elő bennetek. 9 óra 38 van, egy kicsit belecsúsztam, elragadtattam magam. Nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket. Remélem minél többen találkozunk szombaton. Jó, még utoljára be fogom tenni most ezt a kis filmet, tehát szombaton 2 órakor Budapest Budaörs Holiday Inn. Remélem minél többen találkozunk. Köszönöm a figyelmeteket. További szép napot kívánok, sziasztok!